Szevasztok, baseballzitők! Mint tudjátok, mindig is nagy tisztelője és követője voltam a Mónika Show-nak. Hát nem szétjelentem magadat! Videóimban számos alkalommal használtam ironikus Mónika Show-s bejátszásokat. Ezzel tisztelek be Magyarország legmeghatározóbb televízió műsora előtt. Mi? Hazud! Fejlődésemben nagy szerepet játszott ez a műsor. Minden állam meg akart. Engem a Mónika Show tett azzá, aki ma vagyok. Ha meg akart, magyarán mondva. A Mónika Show formálta tökéletesre a személyiségemet. Lákokhoz tegyem ezeket! A műsor egy nemzedéknek segített kibogozni bonyolult családi kapcsolatokat. Saját unok a testvérével összeállt! Miért? Mert ő is segített a családi viszályok és szerelmi háromszögek megoldásában. Ugyanakkor fontos önismereti kérdéseket is a képernyőre vitt. A lábot kösz, vagy a lábot kösz. Na jó, fejezd be. Na melyik van a lábot kösz? Spirituális témákkal foglalkozott. Mielőtt megöltétek volna az ördögöt, előtte, ezt te mesélted, előtte elszívtatok egy cigit az utca sarkán. A műsorban társadalmi felelősségre vonás és igazságtétel történt. És még első büntetésed érte. Nem mellesleg a nem létező magyar pankráció légüres terét is betöltötte. A Mónika Show bevezetett minket a magyar nyelv gyönyöreibe. Lehet, hogy ez is rárjogált. Én is ebből a műsorból tanultam meg magyarul, hogy halljak meg! Nem azt jelenti a szó, amire te használtad. Sajnos ez a műsor megszűnt. Viszont az élet és a tehetség utat tör magának. És Mónika, elhagyva a televíziós ügyedőhajóját, átszállt a YouTube luxus jachtjára. Mindenki hagyja el az űrhajót! Egyre több tévés arc veszi kezébe az irányítást, és jön át egy olyan platformra, ami már jobban pörög, mint a tévé. Ráadásul még ki se rúghatják őket, hogyha jön egy új vezetőség. A számok alapján úgy látszik, hogy nagyon pörög a YouTube, most oda kéne átköltözni. What we call YouTube stupid. This is stupid. És számomra pont ezért hiteltelenek azok a tévés celebek, akik átjöttek YouTube-ra, mert egyszerűen megmondták nekik, hogy most a YouTube-ban van a jövő, és ezt kell csinálni, és így kell csinálni. Ellenkező esetben pedig az a YouTuber, aki a tévében látja a jövőjét, szerintem nagyon el van tévedve, mert egy süllyedő hajóra akar felszállni. Na gyertek, tologassuk tovább a babakocsit! Gyerekek! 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 Azt akarom mondani, hogy... Gyerekek! Ezért is ért örömteli megtekintésként, meglepetésként, hogy már egy ideje Mónika is a YouTube-on folytatja karrierjét. Sziasztok! Aztán megnéztem a videóit. Be van LSD-zve. Ennél sztereotipikusabb anyukát el sem tudnék képzelni. Még a napszemüvege is megvan hozzá. Ez a tökéletes anyuka napszemüveg. Szuper, most meg úgy tűnik, hogy tönkre ment a búvárszivattyú. Azt a kurva! Bazdmeg! Azt hittük, hogy éppen lejövünk egy ilyen fürdőhelyre, egy szállodába, és majd nyugtunk lesz. De semmiféle nyugtunk nincsen, mert a gyerekek egyfolytában a nyakunkon lógnak, hogy ide gyertek, oda gyertek. Halljak meg, Móni, én idegállapotba jöttem a videóktól. Idegi alapon vagyok, Móni! Móni, én menek haza, itt hagyom a mikroportot, én hazamentem, kész, vége, ennyi volt. Rájöttem, hogy otthon vagyok. Mónika több éven keresztül volt közvetlenül exponálva a proliknak. Hát csoda, hogy ez történt? Hogy kerülhetett erre sor? A csatorna alapját, szívét és lelkét Mónika lánya a Móli alkotja. Itt a gyermek, előbukkant végre. A lányát egyedül nevelő anyuka összeköti a kellemeset a hasznossal, és egyszerre tud foglalkozni a lányával, és másik szerelmével, a televíziózással. Wow. Mi van? Fogas sincs az köpköd a vámpi. Na de kezdjük az elején. A vicces vevőtípusok című videóban Mónika barátnőjével bemutatja a ruhaboltok leggyakoribb vevőtípusait, mely téma hozzá nyilvánvalóan közel állhat, hiszen a Mónika Show óta már másállást kellett keresnie. Most komolyan? Fehérek? A fehér az kövérít. Szó se lehet róla. Feketét? A fekete öregít. És különben is nézze meg, beállíkolja az arcomat. Olyan jó pofák ezek a kontentek. Jó, és ez karcsúsít. Van ötletlen, körülírtam, és hát ugye van a fehér.
A kisfilm drámai csúcspontjai bohóc nevetéssel vannak jelölve. Ebben körülbelül úgy néznek ki, mint egy jófajta tanyasi tejelőtehén. Hát ezt most nem mondhatok, ugye? Első, Robi, nem szeretném ezt elbukni. De már elég sokat el vagyok tőle. Tehát ez most már... Magának tetszenek ebben így már? Mit vagy vál ez a nő? Nem fogná be a száját? Hiába minden, szétrepülünk a világűrben. Tudtam, hogy ma rossz napom lesz. Magának tetszenek ebben így már? De hát én csak most kezdtem a műszakot. Azt kapásból ezt a ripacskodást kell elviselnem. Ezért én nem vagyok eléggé megfizetve. Ma fel is mondok. Kisasszony, jöjjön picit. Jaj, de jó, hogy itt van. Hát végre egy normális eladó. Pillanat mindenki! Először is divattanácsot kérek a pindur-pandur felsős csajtól. Látom az arcán, hogy igazából lőrése sincs. Keresek valaki mást. Kisasszony, jöjjön picit. Amint Mónika elhagyja az előre kijelölt alapterületét, mindig újra spawnol a kiinduló pontján. Keresek egyet. Fiatalember, ne haragudj, hogy jöjjön, egy picit. Visszamegyek a sarokba, mert csak ebben a sarokban forgathatunk, hogy ne zavarjuk a rendes vásárlókat. Hát nem igaz, megint visszakerültem. Már megint? Innen hogy fogok kiszabadulni? Szeretném, hogyha ez csak színészkedés lenne, de nem az. De ez csak a jéghegy csúcsa volt. Nézzük meg a többi videót is. A csatorna többi része már közelebb áll a Frozen Elsa és Pókember féle gyerekbarát tartalomhoz. Csak slimeból van vagy 50 videó. Aki nem tudná, a slime az egy ilyen nyúlós cucc, amit a gyerekek nagyon szeretnek. Hello! Hello! Mollika, dagasztod azt a slime-ot, úgy van, ügyesen egy kézzel, két kézzel, ahogy anya tanította? Hát, ha már úszni nem tudunk benne, legalább táncolunk a partvissal, igaz? ez az. Adj neki. Előre látom, hogy később mennyire kínos lesz a Mollinak ez a sok videó róla a neten. Pár év és szerintem jön a telefonhívás a muternek. Anya, emlékszel azokra a videókra, amiket régen csináltunk? Na, megkérhetnélek arra, hogy letöröld őket? Tök gáz, és totálisan ciki. Tekerjétek meg a cigit, mindjárt jövök. Mi? Ja, nem cigit mondtam, cikit mondtam. Ja, tökre nem adja, hogy rávettél ezekre a dolgokra. Ki használtad az ártatlanságomat? Szóval ez most nekem így fúra cinkes az a szitusza. Nyomsz egy delete-et? Köszikke. Kész a már a cigi, megyek, full kicsekkolunk. Atya ég. Nem mondom, mire hasonlít. Én tudom, mi ez. Én láttam már ilyet. Egy hatalmas segg tanga bugyit zabál. Nem mondom, mire hasonlít. Mónika, most fogd be a füled egy kicsit. Tanga bugyi. Van még itt Mi van a kezemben kihívás, és talált ki a szagot kihívás, melyben bűdös lábbeliket szagoltatnak egymással. Nem mosogatórony, hanem az oknéd. Ez az, a gyerekek második legnagyobb rémálma az injekciós tű után. Ez az, nő a megtekintés. Egyre több néző. Hagyma. A hagyma kultusznak mély hagyományai vannak Mónika családjában. Szavaztok, elmentem. Az előbb nem tudom, miért mentem ki a képből. Most se. Tényleg nagyon szeretjük a hagymát, mindenféle változatát. A póréhagymát, ezt a hagymát, a lila hagymát, mindenféle hagymát. Ezt a hagymát. Szeretünk. Megérkeztünk a sulihoz, 3:30-ra itt vagyok, érted? Szép napot. Neked is. Milyen természetes lenne ez az elköszönés, hogyha tényleg el is váltak volna egymástól utána, és nem csak néznék egymást néma csendben. Szép napot. Neked is. Nem baj, hogyha itt maradok veled és egész nap videózunk? Legszívesebben csak veled videóznék egész nap. Olyan jó veled videózni, különben is a Sári múltkor letépte a Barbim karját, és nagyon nem volt szép tőle. Ma is megszagolod a görkorimat? Nem mosogatórony, hanem a... Zoknén! Doktor úr,
segítsen, videómániás vagyok. Magam mögött mindig lejátszási listát hagyok. Most nem azért, de milyen aranyos a kutyád. Ja nincs is kutyád, akkor meg cuki a dumát. Nálam a konyhában vagy fürdőben, de mindig megy a videód, mert legjobbak a sminktippek. Soha nem voltunk még egymáshoz ilyen közel, és már mondanom se kell, hogy iratkozz fel.